Szigorítások Nagyváradon, idéntől nagy büntetésekre számíthatnak azok, akik nem gyűjtik szelektíven a háztartási hulladékot. A Párciumi város önkormányzata közvitán tárgyalta meg a következő 10 évre érvényes köztisztasági stratégiáját, amelyen a felmerülő problémák közül főként a szelektív hulladékgyűjtés kérdése osztotta meg a véleményeket. A legnagyobb elégedetlenséget a várható súlyos büntetések váltották ki. A magánszemélyek akár 70 000 forintnak megfelelő lejt is fizethetnek hanyagságuk miatt, ez lakótársulások esetében, mivel jogi személyről van szó, jóval magasabb, akár 210 000 forint is lehet. A büntetéseket ez utóbbi esetben egyenlő arányban osztanák el a lakók között, így a szelektíven gyűjtők is kénytelenek fizetni mások hanyagságáért. Mi nem vagyunk a büntetés ellen, de úgy gondolom, jobban meg kellene figyelni, hogy kik azok, akik nem tartják be a törvényt, mert azt igazságtalannak tartom, hogy az egész lakóközösséget büntessék azért, mert néhányan össze-vissza haigálják a szemetet. A tervek között a jelenleg ketrecbe zárt konténerek teljes elszigetelése is szerepel. Így akadályoznák meg, hogy a jogosulatlanok odahordják a szemetet. Egy-egy kártyabelépős, esetlegesen napelemmel működő zárt övezet létrehozása hozzávetőlegesen 150-200 euróba kerülne. A kollektív büntetésekkel az ott lakók felelősségérzetét igyekszünk serkenteni. Szükség esetén akár azonosítaniuk is kell a közösségük törvényszegő tagjait. Lehet, hogy ez súrlódásokkal vagy akár veszekedésekkel is jár, de végül is ez egy közösség, amely csak úgy, mint a közös épületükért, a körülötte lévő tisztaságért is felelősséget kell vállaljon. Sokféleképpen lehet óvni a környezetet. Ezen belül is én a hulladékgazdálkodással és azon is belül a szelektív hulladékgyűjtésről szeretnék nektek beszélni most. A szelektív személygyűjtésről hallgatnak előadást a Nagyszalontai Arany János Elméleti Liceum diákjai. A nagyváradi hulladéklerakó szakemberei a tudatosító kampányok mellett rendszeresen látogatnak el iskolákba is, hogy a gyerekeket idejében ráneveljék a szelektív hulladékgyűjtésre. Igény szerint szelektív gyűjtésre alkalmas kukákat is visznek, hogy a diákok alkalmazhassák az elméletben tanultakat. Megpróbáltam érzékeltetni velük a hulladékgazdálkodásnak, a szelektív hulladékgyűjtésnek a fontosságát, gyakorlati módon, hogy ez mit is jelent. Mit jelent az, hogyha naponta elpazarolnak 2 lap papírt, akkor az több fa életét jelentheti egy év alatt például. Tehát, hogy ők saját maguk hogyan tudnak hozzájárulni ahhoz, hogy egy tisztább, szebb és élhető környezetük legyen. Bár osztályfőnöki, környezetismereti vagy biológia órák alkalmával szóba került a szelektív személygyűjtés kérdése, sok olyan újdonság is elhangzott, amiről a diákoknak eddig nem volt tudomása. Nagyon sok érdekes dolgot most megtudtunk arról, hogy például egy üvegnek 4000 évre van szüksége ahhoz, hogy lebomoljon, és így, hogyha részt veszünk itt az iskolában a szelektív hulladékgyűjtésben, nagyban hozzájárulunk a környezet védelméhez. Mivel Nagyszalontán még nem terjedt el a szelektív hulladékgyűjtés, interaktív tevékenységekkel, kirándulásokkal és iskolák közötti versenyekkel igyekeznek minél több diákot erre nevelni. A Nagyszalontán sajnos nem nagyon van lehetőség a szelektív gyűjtésre, de egy családbarátunk ajánlotta, hogy a szerves hulladékot komposztáljuk, és ezt rendszeresen is meg is tesszük minden évben, és a kertben a földnek ez nagyon jót tesz. Az 1200 iskolással és 57 osztállyal büszkélkedő liceum tanulói szívesen vesznek részt a város által évente megrendezett tisztaság napján. Műanyag zsákokkal, felszereléssel mennek, és adott körzetbe összegyűjtik a szemetet. Nincs ezzel sem semmi probléma, tehát soha nem szokott ezzel probléma lenni, hogy nem mennének. A gyerekek szeretnek és örömmel vállalják fel azt, hogy ők a természet érdekébe tegyenek. Nagyon érzékenyek erre. A nagyváradi hulladékkezelőnél több mint 5 éve foglalkoznak szelektív személygyűjtéssel. Az évente beérkező közel 100 000 tonna hulladéknak csupán 10-15%-a előválogatott. Mivel a tudatosítási kampányok eredményessége szemmel láthatóan stagnál, a szelektív gyűjtésre való ösztönzéshez szigorúbb intézkedésekre van szükség. A hulladéklerakó vezetősége támogatja a büntetések bevezetését, mert úgy véli, csak ezzel lehetne csökkenteni a lerakásra kerülő szemét arányát. Amíg a telefon, víz, áram és egyéb hasonló szolgáltatások díjszabása mennyiségfüggő, a szemétszállításért jelenleg Nagyváradon minden lakos havi közel 500 forintnak megfelelő egységes árat fizet, a személyenként termelt hulladék mennyiségétől függetlenül.
A megoldás az, ami külföldön is működik, hogy a hulladék elszállítás is mennyiség függvényében történjen, és mindenki, akár magánszemély, akár lakótársulás, annyit fizessen, amennyi hulladékot termelt. És olyan körülmények között, hogy a szelektív hulladékot ingyen szállítja el a szolgáltató, gyakorlatilag az össztermelt hulladékot mi befolyásolni tudjuk, hogy mennyiért fizetünk és mennyire nem, mert minél többet fogunk szelektíven gyűjteni, és az a rész ugye ingyenes, akkor kevesebb rész marad fizetendő. A külföldön már jól működő rendszer bevezetése annál is sürgetőbb, mivel Romániának teljesítenie kell az uniós csatlakozással vállalt kötelezettségeit.